Sziasztok! A Headcrusher Underground ezen külön kiadása szomorú indokkal készült el, ugyanis 30 éve már, hogy a világhíres Metallica zenekar legklasszikusabb felállásának basszusgitárosa és talán legkreatívabb zenei elméje elhunyt. Ő nem más, mint Clifford Lee Burton, azaz Cliff. Róla szól ez az epizód. Disposable Heroes! Cliff 1962. február 10-én született a kaliforniai Castro Valley-ben, Ray és Jen Burton legkisebb fiaként. Édesapja révén már fiatal éveiben megismerkedett a komoly zenével, később pedig már zongoraleckéket is vett. Ezt a vonalat a későbbiekben tovább vitte. 13 éves volt, mikor bátyja Scott meghalt, állítólag ennek hatására kezdett el basszusgitározni. Már akkor megfogadta, hogy ő lesz a legjobb. Gimnáziumi évei alatt alapította első zenekarai egyikét, az Easy Street-et, egy rock csapatot, aminek másik két tagja nem kisebb emberek voltak, mint Jim Martin gitáros és Mike Bordin dobos. Ők azóta mindketten a Faith No More-ban váltak világhíressé. A rövid életű banda megszűnte után Cliff és Jim létrehozták az Agents of Misfortune nevű formációt, melynek neve is jól mutatja, hogy Cliff mekkora Blue Oyster Cult rajongó volt már akkor is. Ezután következett Cliff első igazán komoly zenekara, a speed metalt játszó Trauma San Franciscóból. A banda helyi szinteken elég népszerű volt, és sokan látogatták koncertjeiket. Egy ilyen friszkói klub buli alkalmával történt pedig, hogy a közönség közé keveredett James Hetfield és ifjú zenésztársa Lars Ulrich is. A Los Angeles-i srácok a Metallica nevű zenekarban játszottak, és szintén népszerű csapatnak számítottak a környéken. A legenda szerint az egyik dal közben egy fura, de igen kapós gitárszólóra lettek figyelmesek. Mikor tekintetük a színpad felé irányult, kiderült a megdöbbentő igazság. Cliff basszusgitárja volt ez. Az ifjú Cliff tökéletesen eltanulta ugyanis a Motorhead főnök Lemitől ezt a fajta torz és sokszor éles hangzást, emellett tovább is fejlesztette azt. Lars és James Hetfield nem haboztak, kapva az alkalmon azonnal megpróbálták elcsábítani Burtont Los Angelesbe, hogy együtt zenélhessenek. Cliff először egyáltalán nem akart kötélnek állni, de a fiúk olyan kitartóan és olyan hosszan zaklatták, hogy végül beleegyezett a Metallicához való csatlakozásba. Volt azonban egy feltétele. Városi hippi arcként nem volt hajlandó otthagyni San Franciscót, így a zenekarnak kellett oda költözni hozzá a városba. Hogy Cliff valóban elképesztő jelenség volt már akkoriban is, azt jól mutatja a tény, hogy még két ekkora ego, mint James Hetfield és Lars is hajlandó volt belemenni az egyességbe, majdnem 400 mérfölddel költöztek arrébb a kedvéért. ...1982-ben megalapult az igazi ős Metallica. James Hetfield ritmusgitár ének, Lars Ulrich dob, Dave Mustaine szólógitár és Cliff Burton basszus. Dave nem sokáig maradt a csapattal, alkohol és drogfüggésége, valamint az ebből adódó személyes problémák miatt viharos körülmények között távozott a csapatból. Helyét az Exodusban játszó Kirk Hammett vette át. Akkorra már egy lemeznyóta bőven összegyűlt, így Cliff nem tudta kivenni a részét a dalszerzésben, de így is hatalmas zenei részesedése volt az első Metallica lemezt, a Kill 'Em All-t illetően, ugyanis kapott egy saját több mint 4 perces blokkot a szólójához. Ez volt a Pulling Teeth, melynek alapjait már a gimnáziumi évei alatt megírta.
Innentől kezdve ez a tétel lett örökségének egyik legfontosabb darabja. Minden Metallica koncerten elhangzott akkoriban, hol ilyen, hol olyan formában. A következő lemez, a Ride the Lightning már egy sokkal technikásabb, zeneileg és érettebb Metallicát mutatott. Cliff itt már aktívan kivette a részét a dalszerzésből, 2 tétel kivételével mindegyikben benne volt a keze. Széleskörű zenei ízlése és határtalan kreativitása nagyban hozzájárult a zenekar sikeréhez. Cliff valódi különc volt. Nem sok heavy metal közösséghez tartozó ember hordott akkoriban trapéznadrágot és sportcipőt egyszerre. Gyakorlatilag ő volt az egyetlen. Továbbra is híve maradt a klasszikus zenének, kedvencei közé tartoztak Bach művei. Állítólag nem egy dalt szerzett az ő hatására. Cliff nagyon laza és közvetlen srác volt. Szerette az embereket, szeretett bulizni, füvezni, és nem vetette meg az alkoholt sem. Egyszerre volt igazi San Franciscói hippie, punk és metálos. Egyformán rajongott a Blue Oyster Cultért, a Thin Lizzyért, a Lynyrd Skynyrdért és a Misfitsért. Szerette a horrort, elkötelezett híve volt az amerikai író H.P. Lovecraft műveinek is. Valószínűleg innen jött az ihlet a klasszikus instrumentális tétel, a The Call of Cthulhuhoz, ami már az 1984-es Ride the Lightningon kapott helyet. Ekkoriban a zenekar már bőven túl volt a helyi klubok szűk atmoszféráján. A lemez sikerének köszönhetően első ízben jutottak el Európába is, ahol hasonló ováció fogadta őket minden egyes állomáson, egy angliai koncertjükön például 70 000 ember előtt játszhattak. A hosszú túrák után rövid szünet következett, majd 1986 márciusában megjelent a klasszikusnak mondott Metallica legsikeresebb lemeze, a Master of Puppets, melyen 7. tételként helyet kapott Cliff legismertebb szerzeménye, a több mint 8 perces Orion. A dal viszonylag egyszerű témákból építkezik, ám annál fülbemászóbb és változatosabb. Cliff virtuóz játéka nem csak a kiállásoknál figyelhető meg alaposan, de egy duplasával rögzített egyedű hangzású basszus szóló is helyet kapott a dalban. Laikus fül számára hétköznapi gitárszólónak tűnhet, ám ha alaposan fül az ember észreveszi, hogy ez bizony valami más. Az album hihetetlen gyorsasággal fogyott, így egyre kúszott feljebb a világlemez listáin is. Megjelenése után nem sokkal a zenekar világkörüli turnéra indult, amelynek európai részén a New York-i Anthrax kísérte el őket. A Trash Brigade basszusgitárosa így emlékszik vissza. Minden este a buli után, mikor kajáltunk, beszélgettünk, volt egy közös poénos szokásunk Cliffel. Búcsúzáskor így köszöntem neki. Talán holnap is találkozunk, mire ő mindig így válaszolt, igen, talán. A 2 banda szeptember 26-án Stockholmban koncertezett, majd buszra szálltak, és elindultak a következő állomás felé. Az elbeszélések alapján a turnébusz elég rossz állapotban volt, és kényelmetlennek is találták. Azon az éjszakán kártyahúzás alapján döntöttek, hogy ki hol alszik majd. Cliff kihúzta a pikkázt, majd rámutatott Kirkre, és így szólt: a te ágyadban alszom, így is lett. Másnap, 1986. szeptember 27-én a hajnali órákban a busz egyszer csak borult egyet, majd az oldalára fordult. Mindezt menet közben. A zenekar 3 tagja és a sofőr is apróbb sérülésekkel megúszták, kikászálódtak az országút szélére. Cliff azonban hiányzott. A történet szerint álmában kizuhant az irányíthatatlanná vált busz ablakán, majd az nem sokkal később ráesett. Meg lehet, hogy a történtek ellenére Cliff még ekkor is életben volt, ám mikor megpróbálták felemelni a járművet, az ismét ráesett. Cliff Burton a helyszínen meghalt, 24 éves volt. Testét hazaszállították, majd a hamvasztása után maradványait Cliff egyik kedvenc helyén, a kaliforniai Maxwell Ranchen szórták szét. A ceremónián elhangzott Cliff leghíresebb szerzeménye, az Orion. Emlékére a zenekar megjelentetett egy videóválogatást, halálának helyszínétől nem messze pedig jelképes sírkő állításával emlékeztek meg róla a rajongók. Miután Cliff elment, a Metallica elért az igazi csúcsra, hatalmasabb lett, mint valaha. 2009-ben beiktatták őket a Rock and Roll Hall of Fame-be, ahol Cliff is helyet kapott. Édesapja Ray Burton képviselte és mondott beszédet. Bár fiatalon érte a halál, öröksége így is hatalmas és világhírű lett. Mai napig rajongók ezreire van hatással a basszusjátéka, és a megmaradt felvételeken vadul headbangelő színpadi alakja.